Sziasztok! Üdvözlök én mindenkit. Vedes Egyháza külterületén, illetve azt hagytuk el, hogy egy Margitán vagyunk jelenleg, és ez itt egy geodéziai mérőtorony. Úgyhogy itt van a környezet is, van itt egy nagyobb szikla is. Ja, ott meg van egy emlékmű, és látszik ott a dátum, 1974 beépült ez a valami. És egyébként kilátónak se lenne utolsó, ha föl lehet menni, ez még nem biztos. Azért megpróbálom. Egyébként ezeket azért építették, hogy ilyen tengerszint feletti magasság, meg ilyen meg magasságmérés céljából. Tehát a geodétáknak volt egy hasznos segédeszköze. Ugye a torony magassága az adott volt, és hogyha ebbe fölmásztak, akkor minden mást. Ugye, az ehhez viszonyítva meg tudtak mérni. Hát nem semmi azért. Hát mindegy, benézek majd. Feliratok azért ott vannak a toppon. Ezt nézzétek. Nem is semmi. És akkor ismét fönn. Egy szinten följebb tudtam mászni. Itt ilyen lépcsőfordulók vannak, hát nem tudom, hogy meddig tudok eljutni, azért megpróbálom, de nyilván, hogyha kezd már veszélyessé válni, akkor abba fogom hagyni, és akkor nem jutok fel a tetejéig. És egy újabb emelet. Azért a grafitikből látszik, hogy azért voltak itt már följebb is. Hát megpróbálok még menni. Ez még elég stabilnak tűnik. Újabb szint. Érdekes hangok jönnek onnan fentről, nem tudom, mi akar lenni. Hát, mindjárt megnézem. Utolsó előtti szint, már csak egy van. És az már a tetőre vezet. Hajrá, hát ezt most már, ezt már legyűrjük. És a kilátás a tetőről. Ezt a panorámát nézzétek meg. Arrafele van egyébként azt hiszem Gödöllő. Mivel, hogy arrafele kell nekem is orientálódni. Ott nagyjából, ahol a villanyvezetékek mennek, az a csapási, hát ez meg a Gödöllő idomság, és errefele van Veresegyház. Innen jöttünk, és akkor ezt nézzünk át. Ha már feljöttem, akkor már laposan szétnézek. Ez igen. Valaki feljött most nem is olyan régen, alig egy hónapja, július 22-én is, és itt hagyta a névjegyét. Okay, hát ezen az úton jöttem egyébként. Ott van a bicikli. Jó, hát akkor lassan orientálódhatok is lefelé, de azért ezt a panorámát még megnézem, hát amár itt eddig feljöttem. És akkor, na akkor egy itteni körbe tekintő, tessék, Veresegyház és környéke. És a Gödöllő idomság. Úgyhogy ezzel a panorámával majd búcsúzok, sziasztok!